a Kiefs 450, már nagyon régóta vártam, hogy csinálhassunk egy ilyen kínai motor teszt videót, mert ugye ez egy kínai gyártmású motor, ami árban nagyon kedvező, és nagyon kíváncsivá tesz, hogy ez a kedvező ár, ez mennyire passzol ahhoz, amit ez a motorhoz, amit ez a motor tud, ennek fogunk ma utána járni. A papírforma szerint hozza azokat a dolgokat, amiket így nagyjából elvárunk egy ilyen fajta motortól, 450 köbcenti, 48 lóerő, a teleszkópokból ez a Fastest nevű teleszkóp van, ami ismerős lehet már azoknak, akik ezekben a súron és egyéb elektromos motorok világában valamennyire is járatosak, de vajon tudja azt az élményt, tudja azt a menettulajdonságokat, amiket a hasonló japán vagy országgyár termékei tudnak. És azt ez szép ugrás volt, és azt azért ne felejtsük el, hogy ez az ár, ez annak körülbelül a harmada, és ehhez mérten kell majd azért viszonyítsunk. Na nézzük meg, milyen így geometriára a dolog. Hogyha becsukom a szemem, és meg kell mondom, hogy min ülök, formára bármi lehetne, akár egy KTM, vagy egy Honda, vagy bármilyen modernebb enduro. Maga a kezelőszervek elhelyezkedése, maga a geometria, a keskenysége a motornak, az szerintem kiváló. Szerintem kb. Úgy néz ki, mint egy KTM, nem? Igen, elég. Nagyon-nagyon a KTM-re hajaz ugye az idonszett, meg maga a fizimiskája, az egész blokknak a szélessége körülbelül, meg maga az egész kiállása az eléggé olyan KTM-es dolog. Kíváncsi leszek nagyon, hogy milyen lesz vele menni. A kuplungja az bovdenes, ami már előrevetíti azt, hogy azért az endurozásnál ez nem túl nagy előny. A karok azok ilyen kis picike karok vannak rajta, amik nem tudom, hogy el tudnék hajlani, mert nekem még nem sikerült elhajtani. Annyi mindent lehet rajtuk állítani, nézd, ilyen kis csavar itt, csavar ott, kis tőcsavar. Szóval jó bonyi kar, minden esetre visszahajlást azt tudja, és szerintem fölfelé hajlást is. Aha, fölfelé és visszahajlósak a karok. Ez mondjuk nem rossz. Csak kérdés, hogy kézre fognak-e állni, ez fog mindjárt kiderülni. Komoly kijelző, van akufeszültség kijelző, van fordulatszám kijelző. Na nézzük, bepöffentjük. Lehet, hogy valamit nem tudunk le, egy leállító gomb van. Hangra rendben van, nem? Olyan hangja van, mint egy vadúj motornak, semmi mellékzőlet nem volt. Ugye injektoros a gép, tehát elvileg hozhatja azokat a dolgokat, amiket egy injektorostól elvárunk, hogy felborulás után jól indul, hogy a gázreakcióra pont megfelelő lesz, tehát nem lesz az, hogy betorpan vagy ilyesmi, mert ugye ezeket a modern injektorokat már meg tudják olyan jól csinálni, hogy ezek a problémák, amik esetleg lehetnek a karbisnál, az nem lesz, meglátjuk milyen lesz. A ránézésre egy csomó ismerős komponens is leillik a dologba, tehát nagyon hasonlatos a mai korszerű endurókhoz. Viszonylag méretes teleszkópok vannak bele, tehát nem érzed azt, hogy piriszka, mart villabefogók, eloxálva, nagyon jó minőségűnek kinéző kerékagyak, tehát ezek is mind eloxáltak, fekete felni, színes hüllőanyák, tehát egy csomó olyan tuning dolog rajta van, amit ha megszoktuk, hogy ezeken egyébként a kínai termékeken, ezek, amik ilyen külcsint igazán fölnyomják, azok mindig ott vannak és mindig szerepelnek. No, hát akkor kezdjünk is neki. Egy nagyon picit már bemelegítettem a gépet, meg magamat is, megnézzük, hogy milyen ezen az extrém pályán ez a kis kínai cucc. Már most érzem, hogy a kuplung az azért munkás, ugye mivel nem hidraulikus, de azért ezzel együtt lehet élni, meg azt ne felejtsük el, nem kifejezetten extrém pályára való általában egy 450-es négyütemű motor. Itt azért sokkal jobban szerepelnek mindig ugye a kétütemű 300-asok, 250-esek, de azért nézzük meg, hogy egyáltalán meg lehet-e vele csinálni. Hajrá!
rossz a gép egyébként, én tökre magamra találtam rajta, tehát geometriába, fékpozícióba, gázreakció is megfelelően endurós és használható egyébként egy extreme pályán. Ami nekem furcsa, hogy olyan, mintha egy picit szegény lenne a keverék, kicsit gondolkozik, kicsit így pufog, pöfög. A hagyományos karbisoknál akkor szokott ilyen lenni, hogyha valamiért vagy hideg még a motor, és ettől szegény a keverék neki, vagy egyszerűen a beállítások szegények, a karburálás nem jó. Hát ezzel most nem tudom, hogy lehet állítani, sanszos, hogy nem, de most együtt élünk ezekkel a dolgokkal, és ennek ellenére nyomjuk és csináljuk. Szerintem, hogyha ezt a karburálást most meg lehetne csinálni, én eddig az 5 pontból még simán adnék neki 4-et, mert a viszonylag nehéz Bordnenes kuplungon kívül futóműre, gázreakció és egyéb dolgokra pedig rendben van. Nem venném észre, hogy ez mondjuk nem egy KTM vagy nem tudom micsoda. Tehát majd a nap többi részében kiderül, hogy mit fog hozni nekünk ez a csoda. Átjöttünk ide feljárózni, ugye egy tipikus enduro próba, hogy na milyen a motor fölfelé, nyomba, betapasztásilag, irányíthatóságilag, kuplung, egyéb sok dolog előjöhet itt. Most egy ilyen május feljárót fogunk megcsinálni, ami hát nem azt mondom, hogy a legnehezebb feljáró, ilyen közepes kategóriai feljáró. Picit próbálok magamnak mindig nehezíteni az ilyen dolgokon. Egy ilyen feljáró is lehet szórakoztató, ha nem kifejezetten a legkönnyebb részét választod, meglátjuk, hogy teljesít. Van egy olyan fordulatszám, ahova tök jól be lehet ejteni, és ott ilyen kellemesen tol, és nem akar lefulladni. A gáz rántásokat, illetve a fordulatszám átmeneteket nem szereti, nem kezeli jól. Egyébként ebben az egyenletes trakcióban jól teljesít. Szerintem ez még mindig annak a rohadt beállításnak az oka, ami nélkül olyan jó lenne kipróbálni. No, folytatódjon akkor az endurós tesztelgetés. Bejöttünk ide az erdőbe, itt van jó pár könnyebb és nehezebb nyom. Kipróbálok egyet-kettőt, nem akarom elhajítani azért a gépet, mert ez is aztán eladósorba fog kerülni, és nem szeretnék rá idomszettet venni és egyéb alkatrészeket, úgyhogy csak tűréshatáron belül, de azért nyomozok, hogy jó-e ide. Ez a jóféle itt a két nyom közül. Rutinosabb nézőink tudhatják, hogy ha 2 kávét iszok, akkor mindig több gáz húzok. Most így kedvem támadt egy kicsit így lecsövelni. Ez nagyon parasztba volt. De kurva jó volt. Meglepően élvezhető a masina, sőt, meglepően jó. És melege van. Túl lehet veretni, kicsit most melege van, de van rajta ventilátor. Igen. Mi kell még ahhoz, hogy jól érezzem magam? Hát semmi. Van ereje, van hozzá futóműve, meglepően jó. Hoppá! És megjött a trollibusz. Teszteljük közben a taláriát, hogyha valaki nézné. Nem is te... Bence megvágod. Teszteljük közben a BHR-t. Mindig folyamatosan megy valaki vele, hogy tényleg alaposan ki legyen az is próbálva. Rokonok! Mind a kettő Kínából jött, és az is. Egyébként vannak olyan alkatrészek, amik szerintem ugyanabból a gyárból jönnek, mert van egy pár hasonlóság. Szóval a gép jó, megyek még egyet. Most egy lassú. Igen.
csúcsugratónk, a kis természetes kis sziklaakadályunk. Hát eddig ez a legnagyobb meglepetés, hogy ezen mennyire kurva jót lehet ugratni, annyira jól adja ki, annyira jól dob el. Ez most vagy a futóműbeállításnak köszönhető, vagy az éve nagyon jó annak, bár nem a legfincsibb, mert ha megnézed, van benne egy szinte függőleges részt. Igazából ez nem elugratsz rajta, hanem elpattansz rajta, amit mondjuk én szeretek is, de kurva jól kiadja, hogy felpattan, stabilan, jó irányba, nagyon kicsik az elmozdulások oldalirányba, szerintem itt ezek a négyüteműből adódó nagyobb lenttömegek nem hagyják, hogy annyira elcsavarodjon a levegőbe, és ettől jó irányba érkezel, ráröttyented a következő gázt, és igazából mindig meglepődök, hogy jobban sikerül, mint ahogy gondolnám, úgyhogy itt most egy nagyon pozitív meglepetésem volt. Szerintem ennél jobban ezt hiába adna nekem 10-szer ennyibe kerülő motort, akkor se tudnám megcsinálni, ez itt 5 pontos volt az 5-ből. Belepattintottuk egy kicsit ebbe a homokba. Egyébként elég erős az ide, és simán élvezhető, jól kiforog, bár pöfög, pufog szegény, mert azért ez a karburáció, ez, mint már mondtuk, ez nem elég. Én nem itt élem ezt a gépet igazán, nem rossz ide se, egyébként megfelelően középre lőtt futóművel van, mert elég jól lehet vele tempósan is menni, de az erdőbe se dobál el. Tehát én azt mondom, hogy a futómű az igazából hibátlan. Nekem tökre tetszik, csillapításra, rugóerőre is. Jó, nyilván még puhítanék rajta, ez az egy változtatás lenne, amit én csinálnék a futóművel. És menjünk is akkor sorba zárásként itt a videóba, hogy akkor milyen is volt ez a gép. Motorblokk. Ez a motorblokk ez nem rossz. Egy nagy motorblokkról van szó, egy nagy súlyú blokkról, de valahogy jól sikerült elhelyezni a vázba, és nem érzed nehéznek, és a súlypontja pedig jó, nagyon szép kitartott kis ügyes egykerekeket lehet vele csinálni a feljárokba, maximálisan meg tudom mindig terhelni a hátulját, mindig eltalálom, hogy az összes súly hátul legyen, csak érintőre menjen az eleje, ami egy nagyon jó pont egy ilyen nagyköpcentis négyüteműnél. Picit egyébként az alja DRS, és szerintem ezért is érzem magam jól az erdőben rajta, mert hasonlóan mélyről nyomó jövő jó kis nyomatéka van. Kuplung. A kuplungja, ugye Bovdenes, ezt mondtam, nekem nem volt annyira fárasztó, mert nem kell olyan sokat kuplungolni. Érdekes ugye, hogy ez a négyütemű motorblokk, annak ellenére, hogy az átfordítás az egyáltalán nem ment vele, nem kér sok kuplungot a följárókba. Gázból nagyon sok mindent megold, nagyon-nagyon néha kér csak egy pici kuplungot, de azt is csak így jelzésértékkel. És itt jön a lényeg, ha viszont kuplungolni kell, akkor viszont a kuplung az nem igazán jó, nem adnék rá sok pontot. Egy Bovdenes, nehéz, a másik, hogy nagyon-nagyon pici, rövid a fogáspontja. Tehát erre simán egy teljesen más áttételű kar lenne a jó. Egyébként most megnézem, hogy át lehet akasztani. Amúgy van 3 hely is, ahol be lehet akasztani a kuplungból, de az elején nem néztünk meg nyilván. Én legbelülre akasztanám, hogy egy picit hosszabb úton tudja kuplungolni, de azért már itt a középső részén is azért értékelhetőnek kellett volna lenni átfordításba. Sose adta ki, egy átfordítást nem bírtam vele megcsinálni, de az erdőbe meg mindig kiadta. Ott így gázból így szépen át lehet röttyinteni, ami furcsa, mert ezt én nem szoktam csinálni, és mégis éltem rajta ezt a fajta átfordítást. Maga a motorblokk jó indulatú, jól indul, mindig jól működött. Néha az alapjárat egy kicsit magas volt, aztán visszament, ennek nem tudom, hogy mi az oka, ilyen kétszer is volt. Azért feljárosgatunk vele, szerintem egy betyáros ventilátor van rajta, ezt így ezekkel nem lehet fölforralni. Nyilván egy nagy, komoly nyektetésbe föl lehet forralni, de nagyon komoly teljesítményű, nagyhangú ventilátor dolgozik rajta. Szerintem azért jócskán el tudja hűteni. Ha odaadták volna ezt a motort úgy, hogy egy teljes KTM set van rajta, és azt mondják, hogy figyelj, itt egy új KTM, próbáld ki, szerinted milyen, és tényleg nem eltitkolják, hogy ez nem KTM, akkor azt mondanám, hogy figyelj, nem rossz, egy pár dolgot állítsatok rajta, tegyetek rá egy jó kuplungot, egy olajosat, vagy valami, aminek egy kicsit jobb a fogáspontja, nem ennyire digitális, hogy vagy van, vagy nincs. Azt mondanám, hogy karburáljátok be rendesen,
mert ez így nem jó, tehát egyszerűen ezekben a fél részterhelésekben pufog, azért amikor nagyon lecsöveltem itt fölfelé, akkor is ezért dirreget, durrogott, ezzel valamit csináljatok, programozzátok át az injektort, vagy mit tudom én, és a többire azt mondanám, hogy gyerekek, amúgy ez egy jó motor, futómű nekem tetszik, fordulékonyság, agilitás, súlypont, ez tök jó motor. Mondanám, hogy esetek neki, javítsátok ki a hibákat, és nem mondanám meg, hogy hát ez egy, jaj, gyerekek, hát én kínait soha többet nem át akartok verni, ez nem KTM, nem mondanám meg. Szóval a konklúzió az ennyi, hogy árértékarányban és érzetre, amit ad, nem rossz, szerintem valahol egyensúlyban van a dolog, de ezt mindenkinek magának kell eldöntenie, hogy neki egy ilyen motor olcsóbban, vagy használtan egy KTM, hogy ez mi, hol, ez egy nagyon bonyolult képlet, aminek én most csak egyetlen egy változójának néztem utána, és ezt ne felejtse el senki, annak, hogy milyen élményt ad. Pont. Én nem tudok arról semmit, hogy ugye ennek a blokkja meddig fogja bírni, milyen minőségű alkatrész, ezt ugye nem tudjuk, mert az egy hosszabb távú teszten derülne ki, hogy hónapokig vagy akár egy évig nyüstöljük, ezt majd valaki más fogja nyüstölni és más fogja megmondani. Én most csak azt tudtam megmondani, hogy amúgy a motor egészen jó. Köszönjük a mai napot a VPS motornak, akiktől ezt a kis 450-es gépet kaptuk, és köszönjük a napot az Elektrobikernek, mert a kísérő járműveket, suronokat, tesztmotorokat a mai napra ő biztosította. Mármint a kísérő tesztmotorokat.